Házasodni indult egyszer egy királyfiú, és amint megy egy falun keresztül, meglátja őt 3 leány. Azt mondja tréfából a nagyobbik: ha ez a királyfi engem feleségül venne, mindig csepőinkbe járatnám. A középső azt mondja: én mind pozdorja derékajon hálatnám. A legküsebb azt mondja: én pedig annak a királyfiúnak 2 aranyhajú gyermeket szülnék. Ezt a királyúrfi Kocsisa mind jól hallotta, és megmondta. A királyúrfi azt mondta: eredj, menj, hívd ide azt, amelyik azt mondta, hogy 2 aranyhajú gyermeket szülne. A Kocsisa leányt odahívja, a királyúrfi felveszi a hintóba maga mellé, és ott összekél vele. Tőt múlt az üdő, esztendő alatt az ifjú királyné megterhesedett, de amíg szülne, a királynak háborúba kellett menni. Volt a király udvarában egy vasfogó bába, aki a leányát szerette volna a királyúrfinak adni, de hogy nem vette meg, a szegény királynéra mindéltig orrolt, s hogy a király elment a háborúba, gondolta magába: várd meg, királyné, mert megfizetsz. Eljött az ideje, hogy a királyné 2 szép aranyhajú fiat szült, de a vasfogú bába azokat ellopta, s helyükbe tett 2 kutyakölyköt. A 2 fiat elásta a halastó 2 partjára, szemben egymással. A királyt tudósították, hogy a királyné 2 kutyakölyket szült. Aznap verték volt megütközetben a királyt, s ebbéli bújjában és olyan rossz kedve lett a levélre, hogy azt írta: feleségit és a 2 kölyket vessék a cethalastóba. Hogy a követet elindította, megbánta az írást, de a királynén végrehajtották a parancsolatot. Hogy a király hazament, a vasfogú bába elérte a célját, mert a király a leányát megvette. Ahova a 2 aranyhajú gyermeket temették, onnan 2 aranykörtefa nőtt ki. A király leginkább azok alatt szeretett mulatni. Ezt a vasfogú bába irigy szemmel nézte, s a leányának megparancsolta, hogy a királyt vegye rá, hogy a 2 körtefát vágassa ki. Hosszas unszolásra a király ki és vágatta. A 2 fából csináltattak 2 ágyat, egyiket a királynak, másikat a királynének. Megparancsolta a vasfogú bába, hogy a forgácsát és ágát mind elégessék. De egy kecske ott járt, és a 2 fának a 2 ágát lerágta. Azt senki nem vette észre. A többit mind elégették. Mikor a király és a királyné a 2 aranyágyba éjjel aludt, az az ágy, amelyikben a királyné volt, kérdi a másiktól: édes testvérem, nehéz a terhed? Azt feleli a másik: nem nehéz, mert édesapámat emeled. De be nehéz nekem, mondja az első, mert nekem ellenségemet kell emelnem. A vasfogú bába nem aludt, s a beszédet jól hallotta. Reggel megparancsolta a lányának, hogy az ágyak elégjenek, mert azok mián minden gonoszságuk világosságra kerülhet. Aznap eles égették merőben. A vasfogú bába leányostul hitte, hogy már nincs semmi baj hátra. De a kecske megollózott. Lett szép 2 aranyszőke ollója. Megijedt a vasfogú bába, s arra egyeznek a leányával, hogy a leánya legyen beteg, s kérje a királyt, hogy a 2 kecskeollót ölesse meg, mert ő csak úgy tud meggyógyulni, ha azokat megeszi. Megölték hát az ollókat. Megparancsolta a vasfogú bába, hogy csak egy szőrszál, egy fincsika el ne háromoljék. De amint a beliket mosták a patakban, mind a 2-ből egy-egy darabocska fincsalékot a víz elvitt, és abból lett 2 szép aranyhalacska. A 2 aranyhal nagyot nőtt,
és akkor egy halász kitalálta fogni egyszerre mind a kettőt. Amint emelte ki a hálóba, erősen megörvendezett nekik, de hogy a partra kivitte, egészen megrémült rajtuk, mert azok két szép aranyhajú fiúvá lettek. 17 esztendeje volt, hogy őket a földbe ásták, és most úgy állottak elő, mint 17 esztendős fiak. Megköszönték szépen a halásznak, hogy őket kifogta, arra kérték, hogy vezesse el őket a királyhoz, mert ők olyan szép verset tudnak, hogyha azt a király meghallgatja, őket jól megajándékozza, és ők az ajándékot mind neki adják. A halász rémületébenes, de jó reménység fejébenes elvitte őket a királyhoz. Bejelentik a két fiút a királynak, és a király megparancsolja, hogy eresszék bé. Észrevette ezt a vasfogú bába, hogy áll a dolog, és mindenként azon volt, hogy a fiakat onnan elutasítsa. De a király méges csak bévitte maga elejbe. Oda is bément utánnik, és a királyt rá akarta venni, hogy ráik ne hallgasson. De a király azt felelte: hagyja rám, kied, anyám asszony, ezt a dolgot, mert ez az én dolgom, nem a kiedé, ne ártsa ide magát. A két fiú verset mondott a királynak. Abban nagy érzékenyen elmondták, hogy mi történt az annyikkal, és Vélit is. Elmondták, hogy az édesanyjikot, mikor a cethalastóba vetették, a cethal elevenen elnyelte. Ha a cethalat kifogják, mái napes édesannyikat benne élve megkapják. Arra kérték a királyt, hogy a halászt jutalmazza meg, mert őket az fogta ki, és az hozta ide. A vasfogú bába a fiak szavába mindegyre belévágott. Szemeit méncsergette, pattogott, agyargott, de mégsem sült el az akaratja. A lánya pedig mindegyre elájult. De a király ráig sem ügyelt, hanem a fiakat végighallgatta. Legelső gondja az volt, hogy a cethalat a tóból kihaláztatta, és a királynétól a véle való méltatlan bánásért engedelmet kért. A szegény mindeddig éppen s egészségesen megmaradt. A király a tanács elejbe állította az ő kedves feleségit, két aranyhajú fiával, s a vasfogú bábát és a lányával. Azt kérdezte: mit érdemel, aki ilyen szép két gyermeket anyjával együtt el akar pusztítani? Becsületeiben megöli, s egy apát ezektől megfoszt. Mit érdemel az igen gonosz áspis boszorkány? A tanács a vasfogú bábát s a leányát arra ítélte, hogy kössék lófarokra, s a város utcájában hurcolják végig. Azután mind a kettőt vágják 4 felé, s a városnak a 4 szegire tegyék. A megkerült királyné és a két fia kérték nekik a kegyelmet, de az ítéletet méges végrehajtották. A király a halászt jól megajándékozta, és az egész országban ezt a nagy örömöt megünnepelték, és azután is boldogul éltek.